Ugye? Igen. Imi, akárhogy nézzük ezt. Engedjél Zsolt, ide van, nézd meg, hogy dolgozik. Hoppá. Éj, bazd meg! A szopas fejében minden. Csak csettinteni egyet vagy? Hogy ne! Kell volna először beindítani, működik. Ezt próbálom elérni. Igen? Egész magambiztosan álltad. Jó, a végén nem a tekezetből. Attila, kicsit rúgd meg. Pistire gondoltál, nem? Nem, a bocira. Valahogy. Aztán kommunikáljunk. A víz alatt jobban fejed a hang. Na, hogyan van ez? Ez a fiatal, nem? Igen. Ne, nem fog ez még így menni. Ennyire nem szimpla dolog. Először is a levegőzőt nyisd meg a benzintank tetején. Vagy a tanksapkán. Aha. Ja, jó. Azaz. Van egy olyan kar elméletileg, ami nyuszi meg teknős. Na azt ne nyuszira tedd. Nem csak a középállásra. Állítsd meg, mert ízé föltekeredsz. Lassan csak. Jó. Tehát most már tudod, hogy indul. De milyen szépen indult, mi? Menj egy kört a hajó körül. Másik, a múltkor nem nagyon indult, vagy meg. Nem, azt kikötünk. Oké. Akkor leoldom, jó? Na. Kezedbe átadom. Gyere, Pisti, vigyelek egy körre. Ne hagyj itt, Áki. Áki, várjál, dobom. Attila, van itt még azért egy kis kötél, azt is kiszoktuk azért kötni a biztonság kedvéért a csónakhoz a boci motort. Áki. Hol az ide? Ott mellett az a kék. Ez nem. Mire? Mi az a kék? Mit csinálod? Összeköti arra a motornak a csónakot. Mert volt majd, hogy valami miatt fölenged, vagy bármi, vagy lehet ilyen. Na, ez nem fog bemenni. Pásztek megy. Dupla görcsös kész. Elindul, bazd meg. Így lemegy, az este lesz. Itt az órás is, ezt ne felejtsd el. Ha elkövettem. Na, hol is vagyunk. CB rádiót hozzá. Hát CB rádió. Attila jött? Már 8 óra van. Te is jössz is? Ha hogy a pizzával, itt tűkön ülök. Hárman be se fértek. Kapcsoljátok már be a CB rádiót, jó? Ki van zárva. Nem, mert egy ketten is visszajönk, aztán visszajöttök, utána mi megyünk. Próbáljuk ki. Milyen kis film olyan járt, jó kis motor. Ott a part a hátad meg az igen. Dama, ha jelent rendes, ugye Ákos fogom támadni.
Mennyi egy köt átlátottak át? Benzincsap. Na, azt mondom, benzin csak ki van nyitva. Tucira nincs. Mert ennyi volt a csőben. Vagy az őben. Miért karburátorod? Nem látom innen. Ákos, gyere vissza. Ja, tudsz irányt váltani is valamelyik karral. Tolat néztük. Nos. Nos. Áki. Erről veled van. Ezért meg itt. Luke, apád vagyok. Apád hív. Szólni kéne neki, hogy nem arra van a csónak vége. Te jó vagy! Bizalmas, hogy lesz. Ákos, jó vagy? Most hogy éljek ki magát? Áki. Látom, hogy szeretett. Rajta van még a szivató? Nem visszatolja. Ákicét kapottam a homlokomat. Annyira izgulok, ha hogy jössz vissza. Az nem, Ákos, annak viszont kell 4 óra, mire megáll. Üzemanyaggal meg leellenőriztem, megvan. Megvan tankolva. Luke. Lehet. Luke, a kardod nálam van. Igen, valami izgalom ezen a szigeten. Ez egy teljes kör volt. Még 2 köre van. Na. Tedd rá a 2 a pallót. Tegyétek rá a padlót. Most, Bajj meg. Igen, nem essi alá. Itt a hegyből. Itt jár. Bajj meg, fosokán. Üljél föl a Erre a oldalra így. Jó? Megcsináltál, hogy három. Na jó van? Attila nem megy? Nem, mert abból nem férek be. Hogy ne férjél el? Füstög a másik oldalra. Nem fér be. Nem mondtam. Jobb lesz az 2 személyemmel. Ha még marad benzin, akkor mehettek ki. Mikrofonpróba. 1-2. Azért nem nagy izélő. Fogva pat. Akkor ha nem